Sziasztok, Áron vagyok, és ebben a videóban azt fogom nektek bemutatni, hogy hogyan tudtok a Deje Cloud applikációból, tehát telefonról egy új plantet létrehozni. Először is természetesen meg kell nyitni az applikációt. Itt ugye alapból a megfelelő fülre, a plant fülre fogunk kerülni, de hogyha nem, akkor ebből a három menüből ugye az alsó szalagon ki tudjátok választani azt, hogy plant. Itt a plantnél a fönt jobb felső sarokban található három vonalra kattintva a legördülő menüből a Create a Plant opciót kell választani. A megnyíló lapon ki kell tölteni a plantnek a különböző adatait, például a nevét. Ezt mi mindig úgy szoktuk elnevezni, hogy az ügyfél neve, és utána a helység, ahol a plant található. Most én csak a próba nevet fogom adni ennek a plantnek, hogy egy kicsit gyorsabban haladjunk. A címet, ugye az administratív area az ugye itt ki lehet választani gyakorlatilag, hogy melyik nagyobb településhez van közel ez a plant. Megfelel tökéletesen a Pest area választása igazából az összesre, de hogyha tudtok nyilván közelebbit jobbat, akkor próbáljátok meg azt megadni. Az adresszt ugye szintén muszáj beírni. Most csak annyit fogok beírni, hogy Méz utca 11, szintén a gyorsabb haladás kedvéért, viszont érdemes ide a teljes címet hosszan kiírni, hogy később könnyebben meg tudjátok találni ezt a plantet. A koordinátákat azt, ha a helymeghatározást engedélyezitek a telefonotokon, akkor gyakorlatilag meg tudjátok ez alapján is adni. Ezt nekem már alapból ugye felismeri, mert ezt engedélyeztem neki. Az időzóna az ugye szintén itt az UTC plusz 2-es már be van állítva megfelelő, de azért ezt is érdemes csekkolni. A Plant Image-nél tudtok feltölteni, ha csináltatok egy fotót a plantről. Szerintem ezzel utána baromi jól néz ki, tehát sokkal jobban néznek ki a plantek, de tény, hogy erre nem igazán szokta senki rászánni az időt, hogy töltsön ide fel képet. A következő lehetőség, a System Type az már valóban fontosabb. Itt két lehetőségetek van, ugye a Grid Type System vagy a Storage Systemnek a választása. Ez fontos, hogy ezt jól válasszátok ki, mert hogyha van aksi és nem a Storage Systemet választottátok, akkor nem fogjátok a főképernyőn látni az akkumulátort, hanem csak akkor, hogyha az inverterbe belekattintatok és ott nézitek meg. Ez azért szokta zavarni az ügyfeleket, hogyha ezt meg kell csinálni. Ha viszont a Storage Systemet választjátok aksi esetében, akkor egyből a főképernyőn is meg fog látszódni az akkumulátor. Jó, Grid Tie Systemet ugye akkor kell választani, hogyha nincsen akkumulátor az inverter alatt, akkor viszont nem fogjátok látni a főképernyőn az akkumulátort, és nem lesz egy zavaró, állandó nullás értéketek. Nyilván ez valakit zavar, valakit nem, de én úgy gondolom, hogy legcélszerűbb mindig a valóságot itt beállítani. A telepített napelem kapacitást azt szintén kötelező megadni. Most az egyszerűség kedvéért én itt csak 5-öt fogok beírni, ugye 5 kW peaket, de ezt érdemes szintén a valóságnak megfelelően megadni, hiszen akkor például az MPPT követő meg egyéb optimalizáló algoritmusok jobban fognak tudni működni. Az akkumulátor kapacitás, mivel a Storage Systemet választottam, most azt is megadok, mondjuk legyen ugye ez egy 5/10-es rendszer. Ezt is érdemes megadni, és akkor nem kell külön beállítani. A helyadatok alapján ugye lehúzza a megfelelő pénznem információt is, tehát ez alapból forintra van állítva, de hogyha itt rákattintotok, akkor gyakorlatilag bármilyen pénznemet be tudtok állítani, mondjuk például eurót. Rákattintunk a Confirmre, és ki is írja, hogy sikeresen létrehoztuk a plantet.
most egyből hozzá tudnék adni egy loggert, de ezt most nem fogom megtenni, mivel ezt egy külön videóba jobban kezelhető legyen, szeretném nektek megmutatni. Tehát én most itt a később lehetőséget fogom választani, és külön fogom hozzáadni, de nyilván telepítéskor célszerű egyből az Add Now lehetőséggel hozzáadni a loggert. Jó? Viszont nekem ez most léter. Ez volt a plant létrehozás. Köszönöm a figyelmet.